Egy gyorsan jött kiállítás után emberelőnyös góllal kezdte az EBEL 30. fordulóját a Szapafehérvár Alvi 19 együttese. A 42. másodpercben Mihály Árpád mattolta a sereghajtó Ákroni Jesenice kapusát. A tabella 6. helyén álló, azonban Ladányit és Kovács Csabát is nélkülöző fehérváriak a 7. percben már 2 góllal vezettek. Juha Alén bombázott szólója végén a szlovén kapuba, sejtetve ezzel a papírforma igazolását. Azonban nagyon sok volt még hátra a meccsből, és a Jesenice rendezte a sorokat. A 10. percben Szabol is szépített, majd aztán a 14. minutumban már egál volt az állás. Az észt Andrej Makrov mattolta Pimaszulat teljes hazai különítményt. A kékfehérek nem használták ki emberelőnyeiket, sok zicsert rontottak, így csak nagy nehezen tudtak ismét vezetést szerezni. A 24. percben megint Mihály volt eredményes. A mérkőzés felénél azonban megint villantak a vendégek. Robins a kapu mögül korcsolyázott a kapu torkáig, és vegyötörte a pakkot. 3-3 után nagyot küzdöttek a felek, de csak a hosszabbítás hozott döntést. A ráadás vége előtt 10 másodperccel Makrov lőtte ki a rövid sarkot, beállítva ezzel a jeszenicei sikert hozó 4-3-as végeredményt. A Szapafehérvár 1 pontot szerzett, és maradt a tabella 6. helyén.